Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit. Ez lenne a csatorna első videója, és azt gondoltam, hogy kapásból egy könyvespolc túrával kezdeném. Az arcomat nem szeretném megmutatni, szerintem igazából nem fontos, én nem vagyok fontos, inkább a könyvekről beszélgessünk, és szerintem a legjobb módja annak, hogy megismerjük egymást, hogy megismerjétek az én ízlésemet, hogy ki vagyok én, mint olvasó, az azt, ha megmutatom nektek, hogy milyen könyveim vannak most éppen itthon. Egyébként nagyon vegyesen olvasok, ezt majd látni fogjátok, lesznek benne a klasszikusoktól kezdve a Dark Romance-ig szinte gyakorlatilag minden. Úgyhogy szerintem kezdjünk is bele. Itt a felső sorban láthatjátok, ABC sorrendben vagyunk egyébként, itt a klasszikusokkal kezdünk, ugye itt vannak a Brontë testvérektől kezdve Ray Bradbury, és az egyik nagy-nagy kedvencem Bókai Jánosnak a Bohémek és pillangók, ami ugye Puccini élete. Aztán itt, hogy megyünk tovább, van Bulgakov, van Cervantes, aztán jönnek az Agatha Christie-k, de nincs túl sok, de egyelőre még ezek közül sem olvastam mindegyiket. Utána itt jön a nagy kedvenc például, ugye Dallos Sándornak az Aranyecset, illetve a Napszerelmesem, ugye a Munkácsi élete. Ez családi örökség egyébként, nem szeretném újakra cserélni, kicsit már kopott-kopottas, de nem szeretném érzelmi okokból frissebb kiadásra cserélni. Akkor van egy pár Dickens, vannak Dostoyevskijek, utána itt jön Dumas, aki szintén nagy-nagy-nagy szerelem. Már gyerekkoromban is a Három testőr volt a kedvenc könyvem, most pedig gyakorlatilag a Monte Cristo grófját nevezném meg első körben, hogyha arról kérdeznétek, hogy mi most az a kedvenc könyvem. Itt van ugye a Vasállarcos is például, akkor van egy pár F. Scott Fitzgerald, itt van a Bovariné, aztán, hogy megyünk tovább, jönnek a Gárdonyik, szintén az egyik örök kedvencem Gárdonyinak az Isten rabjai című könyve. Hemingway-től nagyon kevés van, rettenetesen kevés, szégyenletesen kevés. Akkor itt a polc végéhez érünk, van egy pár Victor Hugo, egy kis James Joyce, és itt kezdődnek a Jókaik, itt sorba, de mindjárt átmegyünk a következő sor elejére, és akkor itt folytatódnak a Jókai könyvek. Latinovics a nagy szerelem nekem, hogyha a színházról, illetve magyar filmről van szó, úgyhogy a Kötszurkáló sem maradhatott el. Aztán jönnek a Maupassantok, az Erős, mint a halál szintén a kedvenc könyveim egyike. Utána itt ugrunk Daphne du Maurierre, akitől egyébként a Frenchman's Creek, amit itt láthattok kifordítva. Azt hiszem, hogy a magyarul nagyon szerencsétlen módon a francia kalóz szeretőjeként jelent meg, ami szerintem gyalázatos egy fordítás, de a könyv maga zseniális, és Daphne du Maurier is zseniális. Akkor jön egy kis Márai, utána itt van a Feketeváros Mixától, ami szintén nagy szellem, meg ugye még egy pár mixet, van itt John Milton, aztán egy pár Orwell, egy kicsi őrkénytől is nagyon kevés van, amit nagyon sajnálok. Aztán jön egy egész polcnyi Passút, itt ha láthatjátok így. Ez mind Passút. Az Aranyködben fáznak az istenek egyébként az abszolút kedvenc Passút könyvem. Az volt az első, amit olvastam tőle, és utána gyakorlatilag annak az egy könyvnek a hatására az egész Passút életművet azonnal beszereztem. Akkor itt van egy kis Pilinszky, van egy kis Edgar Allan Poe, Puskin, ugye az Árnyékban éles fény, vagy ami ugye a Radnóti házaspárról csak ugye a fényképek, de itt van Gyarmati Fanni naplója is. Aztán van egy kis George Sand, Shakespeare-től is vannak szonettek magyarul, illetve egy-két drámája is, de Shakespeare más formában is visszaköszön majd. Akkor a polc elején itt van Mary Shelley-nek a Frankenstein, ugye angolul van meg. Az egyik kedvenc könyvem egyébként, tehát szerintem az összes filmes megvalósítás csak gyalázatos tönkretétele ennek az egyébként szerintem majdnem tökéletes könyvnek. De akkor itt jönnek a Stendhalok, van egy kis Steinbeck, a Dracula, amit szintén nagyon-nagyon szeretek, elképesztő a hangulata szerintem. Aztán én nagyon szeretem Szilvásit, éppen talán ebben a hónapban olvastam tőle itt a legfelső könyvet, az is mégis őrizetlenült.
Én imádom Szilvásit, de majd fogunk róla beszélni, hogyha a könyveit nézzük egyenként, mármint amiket olvastam. Akkor itt van egy kis hobbitunk, aztán ugrunk Tolsztojra, itt az Anna Karenina, az Első Péter, az Ivan Ilyics halála, a Háború és béke. Utána pedig a Boris Vianok, majd pedig ugye Vas Albert zárja a magyarok sorát a klasszikusokból, a számomra klasszikusokból, és van itt még nyilván egy kis Oscar Wilde, Dorian Gray arcképpen mindenféle formában, angolul, magyarul, kemény kötésben, puha kötésben. Aztán én még ide a klasszikusokhoz raktam egyébként Carlos Ruiz Zafont is, nekem ő az, én nagyon szeretem a könyveit. És itt jön végül Zilahi Lajos, akinek a Halálos tavasza egyébként szintén családi örökségként szállít nálunk kézről kézre. Imádom, gyönyörű történet, bár Zilahit egyébként az ember szerintem nem akkor olvas, hogyha kifejezetten jól akarja magát érezni, tehát egy kicsit lelkileg megterhelőek a könyvei. És akkor innen ugrunk ezen a könyves polcon a mai szekcióra. Ugye itt vannak Frederick Backmannak a könyvei, a Beartown, az Us Against You, a The Winners, és a férfi, akit ugye Óvénak hívtak, akkor van itt egy kis kortárs romantikus B.K. Borison, csak a Love Light Farms-ot olvastam egyébként ebből a háromból, a másik kettőt még nem. Sőt, William Boydnak az Any Human Heart című könyve egyébként egy elképesztő alkotás. Szerintem William Boyd idehaza nálunk egy méltatlanul alulértékelt író. Igen, Cassandra Clare is idefért a polcra, sőt, Jurassic Parkunk is van. Aztán itt jövünk tovább, és van egy pár Neil Gaiman, Stephanie Garberttel a Caraval sorozatból csak az első rész van meg, aztán van Fellegszállónk, Ne felejtsünk, az Álmok első, második és harmadik könyve, itt van a Pumpkin Spice kávézó, amit őszintén, teljesen őszintén, elsősorban a borítója miatt vettem meg, fogalmam sincs, hogy mikor fogom elolvasni, és hogy tud-e majd akkora élményt nyújtani maga a könyv is, mint amekkora élmény nekem a borítója. Aztán itt még teljesen ilyen random módon csak egy pár, a These Violent Delights Chloe Gongtól, amit még szintén nem olvastam. A Headmaster's Wife-ot olvastam, egyébként ezt imádtam is. Akkor igen, Emily Henry-től csak egyetlen egy könyvem van, és még azt sem olvastam. Akkor van egy kis Anna Huang, egyébként a Twisted szériának minden 4 részét olvastam, ezt a 2-t tartottam meg, sokakkal ellentétben nekem a Twisted Love volt a kedvencem. A másik 2-t például a Twisted Games-et, ami miatt az egészet megvettem, azt meg sem tartottam. Akkor van Kazuo Ishigurunk is egyébként egy pár, aztán itt van a Good Girl's Guide to Murder, a Jó kislányok kézikönyve gyilkossághoz, azt hiszem magyarul. Van Stephen King, nagyon sokáig vadáztam az It-et, hogy ezzel a borítóval legyen meg. Én a bócosat nem szerettem, én ezt szeretem, a kis csávót a sárga esőkabátban, és a piros lufit. Aztán igen, gyűjtöm Sophie Larknak a Brutal Birthright szériáját is. Itt van a Lány, aki a tűzzel játszott. Számomra talán a tavalyi év, vagy ez az év, nem tudom, meglepetése volt a The Idea of You, amitől sokkal-sokkal többet kaptam, mint amit vártam. Akkor itt vannak az alkonypagonyos könyvek, amelyektől szintén azóta viszont sokat vártam, és az elsőt sem tudtam befejezni, de neki fogok futni újra, lehet, hogy nem a legjobb időben találkoztam össze azzal a könyvvel. Akkor van egy kis Kerry maniszkákónk is, ugye a Stalking Jack the Ripper, a Haunting Prince Dracula, az Escaping from Houdini és a Capturing the Devil. Aztán, amint látjátok, itt teljesen vegyesen vannak a kortárs ilyen-olyan romantikusok. Sőt, itt van a Midnight Sun is egyébként, ami nekem az Alkonyat szériából az abszolút kedvencem, tehát nekem Edward nézőpontja a legjobb az egészből. Van egy kis Erin Morgenstern, aztán Jonas Botól is csak egy könyv van, és jövünk itt a legalsó polcra. Itt van Richard Osmannek
A csütörtöki nyomozóklubból csak 3 rész, van itt egy kis Terry Pratchett, de ő majd még visszaköszön másutt is, van interjú a vámpírral. Egyetlen egy Taylor Jenkins Reid könyvben van, én azt sem szerettem igazán, nekem ő nem lesz nagy szerelem. Van Sally Rooney, őt szeretem, de még csak a Normal People-t olvastam egyébként. Van V. Schwab, van Elsie Silver, őt nagyon szerettem, őt nagyon-nagyon szerettem. Van Kevin Smith, aki ugye a filmes Kevin Smithről beszélünk, a Dogma, a Clerks és az egyéb filmek alkotójáról. Aztán itt van Neil Shusterman, őt nagyon-nagyon szeretem. Van John Kalman Stefansson, őt szintén. Van Donna Tartt Secret History, de azt még nem olvastam. Itt van a Sóvárgás és a vonzódás, amit szintén nem olvastam. R.F. Kuangnak a Mágháború trilógiája is itt van. A végére pedig idefért még egy kis Cassandra Clare, a Lady Macbeth és a Dűne teljes univerzum. Aztán itt átjövünk egy másik polcra. Itt vannak a Vecsei H. Miklósék pocketjeiből egy pár darab. Itt van Nárainak az apám szerint. Ezt sem olvastam még, hogy őszinte legyek. Itt ezen a polcon olyan könyvek vannak, amiket nem tudtam hova rakni egyelőre. Itt van Iréne Szola, akinek a könyveit őszintén a címeik miatt vettem meg, tehát az Énekelek és táncot jár a hegy, illetve a Szemet adtam neked, és te a sötétségben néztél. Szerintem ezek annyira elképesztően gyönyörű címek, hogy nem tudtam nem megvenni ezeket a könyveket. Na aztán itt van a Rózsa neve, itt van a Lolita, itt van a The Woman in White, Enkarácsonya, van itt egy kis Bulgakov, van itt egy kis Ilja Ív, és Jevgenyi Petrov 12 szék, ami egy csoda, illetve itt van a Szálak a kukkfészkére. Itt fönt nézzük tovább talán, van itt egy Jane Austen osztás, itt van az Enna zöld a romból, szintén az összes így gyűjtőben. Itt van egy kis V. Schwab, Patrick Nessnek a Chaos Walking trilógiája. Itt vannak a Zafíros könyvek, Zafira Rubin. Ezek itt a karácsonyi könyveim, ezeket karácsonykor szoktam elővenni. Akkor itt van Böszörményinek az Ambrózi Báros sorozata, szintén egy kis Neil Shusterman. Igen, megvan a Magnolia Parks sorozat minden része eddig. A Magnolia Parks-szal vegyes a viszonyom, tehát alapvetően azt gondolom, hogy nem kellene, hogy szeressem, mert nem az én világom, mégis szeretem. Itt fönt gyűjtöm Terry Pratchettnek a Korongvilág sorozatát. Ugye 38-39 része van talán a Korongvilág sorozatnak, hát ebből még csak ennyi van meg, amit itt láttok, de ebben a keménykötéses kiadásban gyűjtöm. Aztán van itt még egy polc, ami ilyen nagyon vegyes. Itt aztán vannak klasszikusok, kortársak vegyesen, tehát ide került akár Leigh Bardugo-nak a Ninth House-a, van itt M.C. Beaton, van itt Simone de Beauvoir, van itt Berkesi, mert igenis olvasunk Berkesit is. Ide került még akár Dan Brown is, Lord Byron is itt van, de vannak itt mondjuk úgy nem a legminőségibb karácsonyi romantikusok. Itt van az Éjszakai tigris, megvan Jesse Eisenberg könyve is, nem olvastam egyébként, hogy őszinte legyek. Aztán, ha ide lejövünk, akkor itt van például Karin Fossum, akinek a skandináv krimieit én nagyon szeretem. Aztán van egy kis Stephen Fryunk is itt lent, Ethan Hawke könyvei is itt vannak, itt van Joseph Heller velünk, aztán itt van lent Joe Hillnek a Fekete telefonja, van itt Karádi Anna, és ahogy látjátok, egy kis Sophie Kinsella, itt van Rudyard Kipling is velünk, Kosztolányi, aztán jövünk itt fel, van egy kis Kowalskink is egyébként, Christina Lauren is van, de itt van a Tamás templom karnagya is, akkor van Thomas Mannunk is, Carmyle itt is előbukkan, itt van
Az alkonyatnak az a 3 része, amit még úgy szó-szó szerettem. Itt pedig, mit is láthattak, van a Doppergé Sevillában nagy szerelem volt, itt is van Terry Pratchett egyébként. Ez ilyen nagyon vegyes vágott már, itt van Rainbow Rowell is, itt van az Óraszív, az Óramágusok sorozatból 3 rész. Aztán itt lent van egy kis hiúságvására, bocsánat. Van Vernénk, és itt jönnek a szintén nagy szerelem P.G. Wodehouse könyvek. Utána átjövünk erre a fura polcra itt. Itt vannak O'Neill drámái és Jane Austen levelei. O'Neill nekem nagyon nagy szerelem. Az egyik, illetve 2 drámájából írtam annak idején az egyetemen a szakdolgozatomat. Itt vannak ilyen családi örökségek egyébként, a Quo Vadis, a Titok a világ tetején Csernai Zoltától és az Özönvíz balladája, illetve a Winnetou ebben a már-már kopottas kiadásban. A Winnetou és az Özönvíz balladája apukám könyvei voltak, ő olvasta őket ilyen kopotra, de ebben a verzióban szeretném őket megtartani, mert nyilván az ő könyvei voltak, tőle örököltem. Ez pedig édesanyám egyik kedvenc könyve volt. Van itt akkor Tolkienünk is egyébként, a Gyűrűk ura, van itt egy kis Sherlock Holmes, összes ilyen nagyon szép gyűjtőben. Akkor itt vannak ugye József Attila és Arany János életéről Csernai könyvei, vagy Csernyák, bocsánat, Cselenyák Imre, nem fog ez menni. Akkor itt van ugye a Szkolárnak és a Librinek a kooperációjából születő gyönyörű magyar klasszikusok. Itt van Dante és az isteni színjáték Gustave Doré illusztrációival, szerintem gyönyörű. Akkor itt vannak a rejtő családi szerelem nálunk, tehát hogy így rejtő minden mennyiségben és formában. Itt van lent még 2 John Fowles könyv, egyébként ha ide lejövünk egészen, akkor itt vannak az indiános könyvek, illetve van egy Illustrated Shakespeare összes műve gyönyörű illusztrációval egyébként. Majd ugye megnézzük. Tehát így. És itt van Elliot Rose-nek a Brave in the Storm és a Chasing the Wild. Itt van egy kis Penelope Douglas vegyes vágott, a Kill Switch, a Creedence, a Five Brothers, illetve az egyik legnagyobb szerelmem Saffron Aiken-nek a Medicine Man, és mögötte ott van az The Unrequited is egyébként. Aztán átfordulunk az utolsó polcra, itt van a Harry Potter összes amúgy. Itt vannak a Rutherford könyvek azokról a helyekről, amelyek engem érdekelnek, és végül itt van egy polc a távol-kelet, mondjuk úgy, világának, tehát itt japán, koreai és kínai írók könyvei vannak összegyűjtve. Ahogy látjátok, pingvin klasszikusokban itt vannak azok a japán könyvek, amelyek macskákról szólnak, mert az fontos. Itt lent van egy kis Murakami, illetve a Convenience Store Woman például, amit nagyon szerettem. A Little Life, amit valószínűleg soha nem fogok elolvasni, de legalább megvan. Aztán itt van még egy ilyen sorunk, amit látjátok. És a végső, ez pedig a zenés, illetve filmes színházi részleg. Ugye van itt egy kis zenekaros életrajzos verzió, akkor van egy kis József Attila különkiadás. Itt látjátok, hogy a Heath Ledger is megbújik itt a sarokban. Itt főképpen egyébként Monty Python-os életrajzok vannak, de itt van Ronnie O'Sullivan, a snooker játékos, Rafael Nadal, teniszező, Duff McKagan, ugye a Guns N' Roses-ból, Al Pacino, egy pár rockzenész, punk rockzenész, van Mucsi Zoltánunk, van Jim Morrisonunk, Heath Ledger újra visszatér, mert ő hatalmas szerelem, egy kis John Lennon, egy kis Corey Taylor, itt pedig John Cleese, Michael Palin, illetve még ilyen gyerekkori
örökségek. Úgyhogy ez lenne az én itthoni könyvtáram. Ezekről a könyvekről fogunk majd beszélgetni. Egyébként Kindle könyvolvasón is olvasok sokat, úgyhogy majd olyan könyvek is be fognak kerülni a havi összegzőkbe, amelyek fizikai példányban nekem nincsenek meg, de így néz ki az én kis könyves birodalmam. Ja, igen, itt még van egy Latinovicsunk egyébként, illetve Franz Kafkának a Letters to Milena. Nem mennek a nevek ma című könyvei. Úgyhogy ezekről, illetve ezekhez hasonló, tehát gyakorlatilag bármilyen témájú könyvekről fogunk majd beszélni a csatornán, ha úgy döntetek, hogy velem tartotok.